Amióta az eszemet tudom, mindig láttam az Oroszlányi Bányász zenekart. Kisgyerekkorom óta tátott szájjal álltam minden egyes fellépéseken, ahol ott tudtam lenni. Egy fiatal zenész az mindig úgy tekintett rá, hogy a nagyok, amikor zenélnek, azt mindig a nájtattal nézte. A napokban lesz 3 éve, hogy az Oroszlányi Bányász Koncertfesztivál fúvózenekar karmestere, illetve művészeti vezetője vagyok. Már akkor nagy megtiszteltetés volt és nagy kihívás számomra, hogy egy ekkora nagy múlttal rendelkező zenekart vezethessek, irányíthassak. Most 69 éves a zenekar. Jövőre ünnepeljük a 70. születésnapunkat. A zenekar úgy gondolom, hogy nagyon sok mindent átélt. Nagyon sok mindenen ment keresztül, szerencsére most már ki lehet jelenteni, hogy stabil lábakon állunk. Sok pozitív élményem van a zenekarral kapcsolatban. Van nagyon sok lemondás is ahhoz, hogy itt a zenekarban tudjunk dolgozni. Nagyon fontos az is, hogy családias légkör van a próbáinkon. Ez a csapat színes. Minden tekintetben generációkat ölel át. Mindenki megtalálható itt, mindenki megtalálja a számítását. És ez a csoport összekovácsolódik a zene által. Oroszlányváros önkormányzatának képviselőtestülete Oroszlányért kitüntető díszoklevelet adományoz az Oroszlányi Bányász Koncertfesztivál fúvózenekar részére kulturális és zenei tevékenységének, valamint a bányász hagyományok megőrzésének elismeréseként. Ez egy hatalmas érzés, én szerintem, ez egy hatalmas elismerés. Ez nem csak a jelenlegi 35-37 főnek, hanem az elmúlt 69 év összes zenekari tagjának szól ez a kitüntetés. Ez az első olyan kitüntetés, ami nem zenei. Ez a teljes tevékenysége a zenekarnak, hogy a város felemelkedéséért, fejlődéséért igenis tett. A 70 év alatt emelte a város fényét, büszke a város ránk. Egy célért, egy dologért küzdünk, ez pedig maga a zene. Sokan úgy gondolják, hogy ez is csak egy zenekar, de ez a Oroszlányi Bányász Koncertfesztivál fúvózenekar. Úgy gondolom, hogy ez egy összetartozó társaság, akik egymásért is zenélnek.